Sziasztok! Rikári vloggal jelentkezem, sörvlog fog következni, méghozzá ilyen nagyon komoly sört fogunk inni, Stroman a sörnek a neve, és tulajdonképpen ehhez a sörhöz legendák kötődnek, nevezetesen a legendák azok, hogy ez ilyen nagyon kormányzati sör, és hogy bizonyos kormányzati körökben előszeretettel fogyasztják. Hát most ezek az értesülések, ezek sem megerősítve, sem megcáfolva nincsenek. Én nem akarok semmire utalgatni, hogy én ezt honnan tudom, de minden esetre ez egy jópofa sör, tényleg jópofa sör, egy ipáról van szó, és ennek apropóján egyébként sztorizgatni fogunk, nevezetesen az államigazgatásról. Nekem a Stromanról ugye ez jut eszembe, persze ez egy nagyon átvitt értelem. Dolgoztam egy bő évet az államigazgatásban, és ezzel kapcsolatban szerintem tudunk néhány sztorit feleleveníteni. Én nem voltam Stroman, meg igazából nem is ismertem Stromanokat. Hát ott van 6,5%-os, és tulajdonképpen egy New England ipáról van szó, egy nagyon drága sörről, és nagyon szépen köszönöm egy kedves barátomnak, akitől ezt kaptam, nem hatalmazott fel, hogy a nevét eláruljam, úgyhogy keresztnév sincs, ellenben sziszentés az van. Ezt a kis 0,33-as Stroman New England IPA sört fel fogjuk bontani, és meg fogjuk inni, és közben sztorizgatni fogunk. Az illata nagyon kellemes, mindjárt bele is kóstolunk, mielőtt bármilyen sztoriba is belekezdenénk. Persze tőlem ne várjatok ilyen sörelemzést, meg mit tudom én. A komlót nagyon szépen lehet rajta érezni, tehát én ezt szeretem, amikor jó komlós a sör, jó kesernyés, jó komlós, és ne attól legyen kesernyés, hogy megromlott, hanem attól, hogy beletették azt a komló mennyiséget. Ez egy New England IPA, nagyon finom, egyébként állítólag nagyon drága, vagy tényleg nagyon drága, de szerintem megéri, hát a Stromanok sem olcsók. Na most én nem voltam Stroman, nem is leszek, nem is láttam Stromanokat az államigazgatásban, tehát ilyen sztorikat ne várjatok tőlem, olyan sztorikat viszont igen, hogy kerültem oda, mit csináltam ott, miért csináltam, és miért kerültem el onnan. Persze intim részleteket nem fogok elárulni, ez egy bensőséges kapcsolat volt, az túlzás, de minden esetre olyan intim részleteket ne várjatok tőlem, hogy én most leleplezem akármelyik minisztériumot, hát mondjuk csak egyet tudnék, de azt se tudnám leleplezni egyébként. Semmilyen olyan információ nincs a birtokomban, amivel azt a minisztériumot le tudnám leplezni bármilyen ügyben, ahol én dolgoztam. Na, hát miért éppen minisztérium? Hogy kerültem oda? Egy szállítmányozási cégnél dolgoztam, nagyon messze Budapesttől, Budapest relatíve központi részén laktam. Amikor rossz volt, kocsival is messze volt, tehát olyan 1 óra nem mindig volt elég, 1-1,5 óra volt az út kinn az m 0 mellett, és kocsi nélkül pedig hát még több, amikor éppen rossz volt a kocsi, és hát nem nagyon éreztem ott jól magam, mert hát a közeg sem volt a legjobb, meg a hozzáállás a dolgozókhoz, és hát nagyon kerestem a helyemet, és gondoltam, hogy nézzük már valami rendes szakmai feladatot, de mindig így bennem volt, hogy valami olyat kéne nézni, ami élhető, ami mellett az embernek van szabad ideje, ami mellett tudok videózni, meg ilyen dolgokat. És hát nyilván van a közigállás.hu,
ezt mindenkinek ajánlom, aki állást keres, közigállás.hu, nincs rajta ékezet, kozigállás.hu, és ott van az összes közigazgatásban meghirdetett állás meghirdetve. Most azt ismételtem magamat, ha az ember megfelelően használja a szűrőket, mindent meg tud találni. Hát nyilván az én szakmámban ez nem volt könnyű, mert hát annyiba könnyű volt, hogy nem volt túl sok ajánlat, tehát nem kellett túl sok ajánlatot átnézni, annyiból viszont nehéz volt, hogy vannak olyan időszakok, amikor semmi nincs, van, amikor meg sok van relatíve. De nem olyan, mint mondjuk ha te mondjuk matek fizika szakos tanár vagy, akkor a közigállás.hu-ra fölmész, és nagyjából azonnal találsz állást. Hát ez az én szakmámban, én ugye közlekedésmérnök vagyok BSc szinten, tehát csak alapdiplomával, ez nem volt olyan egyszerű, és hát nézegettem, és hirdettek egy dolgot, ugye az egyik minisztérium, és hát mondom, minisztériumban nem is olyan szívesen mennék, főleg egy Orbán kormány alatt, meg hozzá, de hát mondom, csak szakmai munka, meg hozzá, hát mondom, nézzük meg, de egyébként nem az volt a döntő ok, hogy oda mentem dolgozni, hogy szakmai feladat, meg mit tudom én, mert szakmai feladatot 100 helyen talál az ember, főleg a versenyszférába, hanem az, hogy én akkor a Kodály Körönnél laktam, és a munkahely meg a Terész körúton volt, tehát gyalog távolságban volt a munka, és ez bazd meg Budapesten, már bocsánat, hogy bazd meg azok, de Budapesten ez egy szinte lehetetlenség, hogy gyalog távolságban dolgozzál. És főleg az, hogyha valamilyen speciálisabb vagy kvalifikáltabb munkát keresel, ugye, hát akkor olyan cég pont ebben a kerületben nincs, pont ebben az utcában nincs, pont itt nincs, mert ugye, mit tudom én, el akarsz menni, mondjuk, most ezért, mit tudom én, el akarok menni eladónak, akkor hát van bolt a sarkon is, hát most ott lehet, hogy pont nem keresnek, mert jó a csapat, jó a főnök, mindenki megvan, nem lép ki senki, nyilvánvalóan nem fognak embert keresni a jó helyre, ugye ez is a másik, hogy a jó helyre nehéz bekerülni, a szar helyre meg könnyű, na mindegy, és de találsz mondjuk a kerületen belül, pont egy szerencsés ott most az egy tényleg jó hely, és nyugdíjba ment valaki, vagy elment szülni, vagy mit tudom én, és oda mész a helyére, és fasz, gyerek vagy, és életed végéig, nyugdíjig ott dolgozol, eszedbe nem jut a felmondás. Na hát itt most azért a speciálisabb szakmákban ez nem ilyen egyszerű, ott ugye hát be kell vállalni adott esetben az ingázást, az utazást, az ott alvást, a stb. Hát nekem ez egy ajándék volt. Egyébként maga, már most elárulhatom, hogy maga a feladat az rohadtul nem érdekelt. Persze nagyjából a szakértelmem meg volt hozzá részben, aztán majd oda kerültem, akkor kiderült, hogy csak részben, de hát mondom, ezt kell elvállalni. A pénz az ugye nem volt egy magas, de elviselhető volt, aztán az ember úgy mondja, hogy úgy van vele, hogy hát akkor oda megyek dolgozni. Ja, képzeljétek el, mentem állásinterjúra, oda, ott volt a Terész körúton az állásinterjú, és valami cédulára föl volt írva a főnökasszonynak a neve, akihez menni kell, és valamiért meg kellett vagy az orromat törölni, vagy az izzadtságot letörölni, kivettem egy zsepit, és kirántottam vele a cédulát, és ott álltam és nem tudtam, hogy kihez megyek. És akkor mondom, hát állásinterjúra jövök, hát mondom, igazából nem tudom, hogy kihez, de hát abban az irodaházban nem csak a hivatalnak volt irodája, hanem más cégeknek is, meg egyesületeknek, meg a franc tudja kihez, és akkor nagyjából így mondtam, hogy miről van szó, és akkor fölküldtek, és fölmentem, és azt se tudtam, hogy kihez megyek. És annak ellenére hát fölvettek, mondtam, hogy mit akarok, mondták, hogy jó, jöjjek dolgozni. Annyi volt.
E, Egyébként nem oda vettek föl először egy másik helyre, kevesebb pénzért, érdekesebb munkára, nyilván a kicsit több pénz, meg sokkal közelebbi munkát választottam, mert a másik vidéken lett volna. Na, így lettem, nem Stróman, várjatok, hogy van? Nem Stróman lettem, hanem Csinovnyik. Mert hogy az államigazgatásban dolgoztam több mint egy évet. És akkor ott oda mentem dolgozni, hát ne tudjátok meg, hogy mi volt ott. Hát nem akarok konkrétumokat elmesélni, a céget sem mesélem el, a feladatot sem mesélem el, a izét sem, mert tényleg nem akarom, hogy bárkinek ott ezért kellemetlenséget okozzak, de a sztori azért érdekes, meg tanulságos, úgy minden tekintetben. Sok minden van. Például ugye Csinovnyik lettem, oda mentem, és azt mondták, hogy hello, szevasz, itt vagy? És így mutattak egy ilyen, hát olyan méter magas aktát, hogy na jó van, ez a te dolgod. Azt mondom, az ügyöd. Azt mondom, mit kell vele csinálni. Azt elmondták, hogy mit kell vele csinálni. Nem egy ilyen pecsételsz és izé, de hát nagyjából az volt, ezek jogorvoslati ügyek voltak, és 5-600 ügy ott volt az asztalomon, amikor oda mentem dolgozni, és azt hiszem, hogy egyedül a nagyját valami 6 hét alatt ledolgoztam. Az utolsó olyan 100-150-nél segítettek a kollégák, mert hirtelen akadt egy kis határidő, amiről addig nem volt szó, csak azt mondja, hát jó, van, ide jöttél dolgozni, csináld. És akkor csináltam, hát elég nagy tempóban, tehát azért 5-600 ügyet így feldolgozni néhány hét alatt, az nem egyszerű dolog. Persze adtak hozzá, hogy mondjam, nem itinert, hanem ilyen jó tanács, nem is jó tanácsokat, hanem elvárásokat, hogy mi legyen az ügynek a kimenetele, és hát így azért valamivel egyszerűbb volt, de hogy azt a kimenetelt az ember szakmailag megindokolja, tehát azért ezek jogi döntések voltak. Én, aki mérnök vagyok, tehát soha nem voltam jogász, jogi döntéseket kellett hoznom ennél a szervezetnél, és hát azért volt bennem annyi szakmai igényesség, hogy azok az indoklásokat hát igényesen meg kellett írni, és azok viszont egyediek voltak, tehát azért abból 5-600-at megírni, az nem volt egyszerű. Még akkor sem, ha megmondták, hogy mi legyen az ügyeknek a kimenetele. Na, most ebben nem akarok mélyebben belemenni, de nem volt egy egyszerű történet, de sikerrel vettem az akadályt, tehát szó sem merült arról, bár nem tudom, már nem is emlékszem, hogy az államigazgatásban van-e próbaidő, de szó sem került arról, hogy engem ott ne tartsanak meg kirúgjanak, meg izé, és hát sikerrel vettük ezt az akadályt, meg ilyenek, valamit akartam az előbb mondani, de elfelejtettem. Na mindegy, aztán egyébként a másik az az, hogy ott nagyon jó csapat volt, tehát nagyon jó helyen is voltunk, a lakóhelyemhez képest is nagyon jó helyen voltunk, meg egy ilyen fiatal, inkább csajok, most ne értsétek félre, tehát nem volt olyan sztori, olyanról nem tudok beszámolni, de mindenki szeretett kocsmázni, meg mit tudom én, tehát hogy az, hogy hetente egyszer-kétszer legalább valamilyen munka után lazítás, az megvolt, az nem volt kérdés, és hát ugye nem is kellett messzire menni, hiszen a Nagykörúton voltunk, és volt olyan kocsma, ami konkrétan a mi irodaházunk bejárata előtt is még tartott a terasza, és hát
elég érdekesen néztek ránk, amikor ugye mi 17 órakor kijöttünk, hát az új törvény szerint 17 órakor, korábban, nem tudom, 16? Azt hiszem, igen, 8-tól 16-ig voltunk, később meg 8-tól 17-ig, pénteken meg 13-ig. Na mindegy, és amikor most mindegy, akkor 16 vagy 17 órakor kijöttünk, és ott ültünk gyakorlatilag az irodaház bejárata előtt, és jöttek ki a főnökök, meg a főosztályvezető, meg az államtitkár, pontosabban a helyettes államtitkár, bocsánat, és látta, hogy az embereik azok meg ott hát ez volt ez volt ott az élet, nagyon jó élet volt egyébként, hát jól nem kerestünk, aztán volt, hogy emeltek rajta, és akkor egy kicsit jobb lett, de aztán utána megint elértéktelenedett. Azt kell erről mondanom, hogy nem ott kollégám, teljesen más főosztályon volt, meg mit tudom én. Van olyan kollégám, aki 15 éves kormánytisztviselői karrier után elment az egyik vasúttársasághoz forgalmi szolgálattevőnek, és jobban keres. Na, mindegy, ebben most nem menjünk bele. Hát ott is mindig ez a húz meg erez meg volt, hogy amikor már nagyon nem volt, aki dolgozzon, a strómanok ugye azok azért dolgozni nem szerettek. Mi csinovnyikok csináltuk a munkát, és hát voltam csinovnyik, na, körülbelül bő egy évig, majdnem másfél évig. Hát szakmailag nem volt egy leányálom, egyébként a társaság az tényleg nagyon jó volt, nagyon sokat jártunk piálni, nem is kellett messzire menni. Volt olyan, hogy odabaszott a főnök egy feladatot a munkaidő vége előtt pár perccel, én meg fogtam, lementem, elkezdtünk a csajokkal piálgatni, közben láttam, hogy ő megy haza, ilyen nagyon csúnyán nézett rám, hogy nem csináltam meg a feladatot, aztán ilyen fél részegen fél 8 felé bementem, mondom, nesze itt van, kiszámoltam, az valami statisztikát kellett csinálni, fasz tudja miről. Mondom, nesze itt van, persze elküldtem udvarias szöveggel, hát máskor az ilyet meg szokták köszönni, hogy köszönöm Richard, ezért. Hát akkor nem kaptam köszönő levelet utána, mert nagyon jól tudta, hogy direkt nem csináltam meg rögtön, én meg nagyon jól tudtam, hogy semmi közöm hozzá, egyébként pont ezt kellett volna a legjobban megköszönni, hogy ezt munkaidőn kívül megcsináltam, mert hogy ezt reggelre kérte. Hát mit tudom én, a munkaidő vége előtt pár perccel reggelre kérte, a munkaidő kezdetére. Ezt azért illik megköszönni, vagy illik valahogy honorálni, hogyha az ember munkaidőn kívül ugye dolgozik, de hát ez ezekben a körökben ugye nem divat, hát ott sem volt divat. Na, egy kis Tróman sört iszunk csinovnyikként. Azért az is azért annak is van egy diszkrét bája, amikor egy csinovnyik, egy volt csinovnyik Stróman sört iszik, úgyhogy nem lett belőle Stróman, tehát ugye nem lettem Stróman, azóta egy másik cégnél dolgoztam, egy önkormányzati cégnél, nem titok, hogy a BKK-nál, ott is most befejezem a pályafutásomat. Tehát sem Stróman vagyok, se nem csinovnyik, de mégis a Stróman sört iszom, mint ahogy a nagyok állítólag, vagy nem. Na mindegy. Igen, nagyon érdekes történet volt az a csinovnyik korszak. Volt olyan időszak, amikor
tényleg semmi munka nem volt, tehát hogy ugye itt a jogszabályok meghatározzák, hogy mit tudsz csinálni, tehát nem dolgozhatsz, hogyha a jogszabályok nem engedik, és ha olyan a munkaköröd, akkor egyszerűen nem végezhetsz munkát, és hát az én munkaköröm olyan volt, meg legalábbis ami feladatot kiosztottak mellé, hogy azt a munkát abban az időszakban nem lehetett csinálni. Hát mi kerestünk magunknak más ügyeket, mert voltak nagyon jó kollégáim, akikkel később is tartottam a kapcsolatot, meg van köztük olyan, aki most is kollégám, tehát már nem közvetlenül, hanem egy cégnél dolgozunk, csak más területen, és, és hát nyilván találtunk magunknak feladatot, tehát nem az volt, hogy na jó van, akkor kávézgatunk egész nap, meg mit tudom én, meg sokan ezt csinálnák. Találtunk magunknak feladatot, és hát akkor jó, hát kell irattárazni. És akkor elkezdtünk irattárazni, aztán jött a főnöknek a jobb keze, mondjuk úgy, és beköpött minket, hogy mi tök felesleges feladatot végzünk. És akkor letiltották az irattárazást. Hát én már eljöttem a cégtől, amikor kiderült, hogy ugye 2 évnyi irattározás el volt maradva, ugye senki nem csinálta. Mi csináltuk, mert nem volt adminisztrátor, meg ilyen erre szakosodott ember, aki ezt csinálhatta volna. És hát így, így nem tudom, hogy ki csinálta meg, de ebben nem akarok belemenni. Hát biztos, hogy sok munka volt vele nekik. Hát ezek ilyen apróságok. Mi egyébként nem szerettem az irattározást, nagyon szar volt, egy nagyon rossz rendszerrel kellett csinálni, és nagyon bonyolult volt, nagyon körülményes, és szar volt csinálni, ennyi. Csináltuk magunktól, aztán azt mondták, hogy nem szabad. Hát ha nem szabad dolgozni, akkor nem dolgozunk. Tehát ilyet is lehet. Volt olyan időszak egyébként, én akkor szoktam rá a tips mixezésre, egyik kollégám az nagy foci rajongó volt, én nagyon nem értek a focihoz, meg nem is nagyon érdekel, és egyik kollégám nagy foci rajongó volt, hát mondom, akkor mondom, tips mixezzünk, és valamilyen 1000 vagy 2000 forinttal így elkezdtem tips mixezni a legminimálisabb téttel, vagy 3000-rel, egy 3000-et eljátszottam, és utána tudtam így tartani a tipmix szintet, hogy kicsit veszítettem, kicsit nyertem, persze nagyon minimális, ilyen pár száz forintos tétekkel, játéknak jó volt, munkahelyen, meg mit tudom én nem tettem volna föl nagyobb pénzt rá, tehát szerencsejátékra nem, de lehet, hogy még most is ott van a tipsmix.hu per Rikári, vagy faszom tudja milyen oldalon az akkori nyereményem, vagy nem elvesztett pénzem, ilyen pár ezer forint, majd lehet, hogy egyszer rá is nézek, hogy mi a fene van, mert az jó lenne onnan kivenni. Hát játszani biztos, hogy nem akarok, mert arra nekem nem lesz időm, de az államigazgatás, meg a csinovnyik lét az a hely, amikor egy foci iránt egyáltalán nem érdeklődő ember is képes elkezdeni foci meccsekre tipsmixezni, és akkor tényleg elkezdtem nézegetni a meccseket, a híreket, kérdezősködtem haveroktól, hozzé, nézegettem az oddszokat, mi éri meg, mi nem, mi van alul értékelve, mi van túl értékelve, minek milyen esélye lehet, és akkor így eljátszadoztam ilyen 1-2 hónapig izékkel, így tulajdonképpen munkaidőben otthon nekem erre nem volt akkor sem időm, tehát otthon akkor is már a videózási vágyam, meg hobbim akkor is megvolt, és hát otthon ilyesmire nem fordítottam energiát, de hát hogyha a munkaidő az ilyen, akkor a munkaidő az ilyen, hát ilyen a csinovnyik élet, egyszer fent, egyszer lent, egyszer hopp, egyszer kopp, igazából több mint egy évet dolgoztam csinovnyikként, és azt is elmesélem nektek, hogy
Miért váltam meg ettől? Miután elmesélem azt is, hogy egyébként milyen lazacsávó voltam. Hát volt ilyen lazaság is, hogy éppen nem dolgoztunk, de egyébként általában dolgoztunk, tehát letelt ez az 1-2 hónap, amikor konkrétan a jogszabályok nem engedték meg, hogy dolgozzunk. Persze, hogyha a munkaszervezésben kijelöltek nekünk más jogkört, akkor akkor tudtunk volna dolgozni, sőt én egy időben egy pár hétig dolgoztam is más ügyeken, amiket én saját magamnak csak így az időm eltöltése véget kiválasztottam, amikkel láttam, hogy nagyon nem haladnak ügyek, és akkor hát mondom, akkor elkezdek ezekkel foglalkozni. Hogy is mondjam ezt, nem taposómalom, egy lehetetlen feladat volt, de mindegy, elkezdtem csinálni, és szerintem eredménnyel, de mondjuk ez tök mindegy, senkit nem érdekel. Na mindegy, aztán jöttek a saját ügyek újra, amikor a jogszabályok meg minden úgy alakult, meg a helyzet, meg mit tudom én, el lehetett kezdeni megint dolgozni, akkor volt sok munka, aztán egyre több, aztán még több, aztán még több, aztán még több. Ezzel nem is volt gond, mondjuk nem voltunk nagyjából annyian, amennyien ezt fel lehet, de voltunk, nagyjából fel lehetett volna dolgozni. Azért nem lehetett feldolgozni, mert önkényesen eldöntött üzék voltak, elvárások, amiknek ugye nem lehetett megfelelni, de ebben nem akarok belemenni, ez mindenütt így van, akár a versenyszférában is előfordulhat, de a mostani munkahelyemen, amit éppen elhagyok, ott is az ilyen önkényes dolgok miatt lépek ki, mondok fel, lehet, hogy a következő munkahelyemen is így lesz, aztán 5 évig bírom, és majd ott is fölmondok 5 év múlva, nem tudom. Na minden esetre nem is ez a lényeg, nem is akarom, én nem akarok senkit behúzni, meg tényleg nem mondok még szervezetet sem mondok, meg neveket, meg semmit. A lényeg az, hogy igazából nem ezt tette be a kaput, nagyon jól eldolgozgattunk, kisebb-nagyobb konfliktusokkal, egymás között is voltak konfliktusok, de mindig kezeltük őket, tehát akikkel ott együtt dolgoztam, azokkal mai napig jóba vagyok, annak ellenére, hogy voltak nagyon súlyos konfliktusok a munkavégzés során, és a főnökkel is voltak súlyos konfliktusok, de békében váltunk el, mert ő azt hitte, hogy én a konfliktusok miatt megyek el. Hát a konfliktusok generálták a távozásomat, de nyilván egy teljesen logikus döntés volt az, hogy amúgy is elköltöztem, tehát már a lokáció, ami a fő motiváció volt, hogy ott dolgozzak, az már nem állt fent, és hát szakmailag meg érdekesebb feladatot kaptam annál a cégnél, amit most hagyok éppen el. Na. De hogy milyen érdekességek voltak az államigazgatásban, valamit el akartam mesélni. Ja igen, az, hogy milyen laza gyerek voltam. Na, tényleg kurva laza gyerek voltam, és ezt úgy nem nagyon vették zokon. Nem tudom, mennyire tudták, de volt olyan, hogy hát én azért elég gyakran elkéstem. Tehát ott a 8 órás munkakezdés az fix volt. Én elég gyakran elkéstem, és hát a kollégáimnál a legjobb magyarázat az volt, hogy másnapos vagyok, tegnap bebasztam. Mert hogy a kolléginák, ővelük sokszor ittunk együtt, és ők se vetették meg az élvezeteket, és hát az egy jó magyarázat volt. Hát nyilván a főnökség felé ezt nem továbbítottuk, ezeket a magyarázatokat, de sokszor a főnökség azt sem tudta,
hogy elkéstünk. Aztán volt egy olyan nap, hogy mentem föl, a mi irodánk az első emeleten volt, és sétáltam föl az első emeletre, és a lift előtt ott álltak hát a főnök, meg nem tudom még kicsodák, és hát már igencsak elmúlt 8 óra, nem tudom már, hogy hány óra volt, és köszöntem nekik, szégyeltem magamat, stb. Bementem az irodába, elkezdtem dolgozni, hát aztán kiderült, hogy senki nem volt még ott, tehát hogy akkor pont én voltam az első. Egyébként ez máskor nem így volt, de aznap pont fordítva volt, és hogy utána fölhívtak minket, hogy jaj, hát még én voltam megdicsérve a késésért, hogy a késők közül én érkeztem először. Nem tudom, mi volt előző nap, szerintem én nem emlékszem, hogy előző nap bebaszás lett volna, meg ilyen közös italozás, meg mit tudom én, csak egyszerűen így jött ki a lépés, mindenkinek volt valami dolga, mindenki elkésett, és akkor kezdtek el minket így fölköltöztetni a főosztályvezetőhöz közelebb, meg mit tudom én, de hát aztán már jött nekem is a váltás, meg ilyenek. Úgyhogy voltak ilyen érdekes történetek, hogy elkéstem, és még meg voltam érte dicsérve, hogy én késtem a legkevesebbet. Hát mondom, ez kurva jó. De egyébként ott rendszeresen elkéstem, és hát most nem azt mondom, hogy tudatosan, de volt, hogy hát ezt a videót még be kéne fejezni, ezt még meg kéne vágni, és akkor még csinálom, bementem, mi van veled? Ja, bebasztam tegnap. Jó van. Ezt így a kollégáim elfogadták, és ha meg ilyen késések voltak, akkor egymásnak falasztunk. Most, ha le is buktattam magamat, munkajogilag nem csinálhatnak velem semmit, mert egyébként meg a munka tekintetében az eredményeimet azért nagyon messze menően elismerték, akkor is, meg előtte is, meg utána is. Én meg úgy éreztem, hogy nem azon múlik, hogy 8 órakor, vagy 8 óra 30-kor, vagy éppen 9 óra 30-kor megyek be, hanem hogy megírom azt az X ügyet, ami arra a napra ki van, hogy hívják, hol van, meg hogy azt milyen minőségben írom meg milyen egyéb ügyeket viszek. Úgyhogy én ebből nem csináltam problémát, a főnökség nem tudom mennyire tudta, erre azért kíváncsi lennék, de úgyse fogom soha megtudni, aztán le is szarom, de egy kicsit visszaéltem a rendszerrel, nem voltam Stroman, de mint ahogy mondja Orbán Viktor úr, hogy a magyar gógyi, kicsit visszaéltem a rendszerrel, de hát én úgy vagyok vele, hogy ne azt nézzék, hogy hánykor megyek, hánykor jövök, hanem azt, hogy mi a teljesítményem, és mit tettem le az asztalra. Ezért is nem szeretnék most fix munkahelyre menni ilyen állásban, ahogy mondják ezt alkalmazottként, hanem valami olyan dolgot fogok megpróbálni, aminél teljesítem, és akkor nem mondják meg, hogy én hánykor menjek, hova menjek, mit tudom én. Én a jól felfogott érdekembe tulajdonképpen az egyik lehetőség, vagy nem is egy lehetőség, olyan, ami tulajdonképpen vállalkozó, oda megyek, ahova kell menni, ahol van a pénz, ahol van a bevétel, az üzlet, az ügy, amivel pénzt keresem, és kész, és amivel teljesítem azt, amiért ott vagyok. Nem pedig az, hogy hát 8 órakor legyél itt, aztán nem hagyunk dolgozni. Hát menjetek a bocsánat. Nem mondom ki, mert le fogja tiltani a YouTube. Ugye? Bár lehet, hogy Strómanoknak a izéjét nem tiltja le a YouTube, de ehhez inkább nem akarok hozzászólni. Aztán Strómanként, vagy nem Strómanként, csinovnyiként, tudom, az a címe azért, hogy a csinovnyik élete, Stróman sör, csinovnyik élet, valami ilyesmi lesz a címe a videónak.
Aztán, hogy ért véget a csinovnyik élet, miért volt a csinovnyik élet, hát azt elmondtam, hogy miért volt, ugye a időnyereség, a közelség, akkor még az is megvolt, hogy 8 órás volt a munkaidő, és fél óra ebédszünet volt a 8 órából mínuszba. Tehát ha 8-ra bementem, 16-kor hazamentem. Azt hiszem, hogy 16:30 volt, és akkor pénteken meg hamarabb, valami ilyesmi volt. És akkor egyszer csak jött a Kósa Lajos, hát nyilván neki osztották ki, tehát nem ő volt az értelmi szerző, ezt valahol kidolgozták, a fasz tudja, hogy hol. És benyújtotta a 2018 évi 125-ös törvényt, azt hiszem 125-ös volt, a kormány, a központi közigazgatásról, és az a törvény, az a köztisztviselőkről jogállásáról szóló törvényből kivette a kormánytisztviselők jogállását, és betette ebbe a törvénybe. És onnantól kezdve nem jártak a szabadságkedvezmények, a munkaidő 8 óra plusz nem 20 perc, mint a munkatörvénykönyvben, hanem 30 perc ebédidő. Tehát az azt jelentette, hogy ha 8-ra bemegyek, 16:30-ig tart a munkaidőm, de mivel volt ebédidőm, ezért 17-ig vagyok. És ez nem jó, az nem jön ki. Na mindegy, az a lényeg, hogy valahogy a péntek rövidebb volt, de kivették a munkaidő alól akkor lehet, hogy a hétfő még hosszabb volt, a fene tudja, már nem emlékszem, de kivették a munkaidő alól az ebédidőt, az mondjuk, hát ahogy vesszük, ez egy kedvezmény volt, ami miatt érdemes volt ott dolgozni, és levették a szabadságot. Tehát olyan szinten vették le a szabadságot, és olyan önkényesen osztották hogy hívják okat, én főtanácsos voltam, besorolás szerint, ennek semmi jelentősége nem volt, maximum egyedül az, hogy volt egy fizetéskategória, volt mellé írva, hogy mondjuk tudom én, főtanácsos, és akkor volt mellé írva egy összeg. Tehát engem csak ezért érdekelt. Engem főtanácsosból visszaminősítettek vezető kormánytanácsosnak, és hát egyébként ez, hogy mondjam, leszarom, de rosszul esett. Tehát, hogy én, aki ott azért elég sokat bizonyítottam, meg elég sokat letettem az asztalra, visszaminősítettek, úgymond, ugye egy szinten lejjebb soroltak, és hát nyilván mindegyik mellé tartozott egy fizetés, persze úgy csinálták meg, hogy azért mindenkinek nőjön valamennyivel a fizetése, de ez azért olyan nagyon nem érte meg. És hát voltak osztályok, ahol volt olyan, hogy egy egész főosztály felállt, és mindenki felmondott, azt mondta, hogy nem fogadja el az új feltételeket, az viszont látásra. Hát elég nehéz is volt újra fölállítani azt a izét, aztán beígértek nekik ezt, azt visszamentek páran, de a többség nem. És hát ugye nálunk meg ugyanez volt, csak apránként szivárogtak el az emberek. Más szakterület, más lehetőségek a munkaerőpiacon, én is elszivárogtam, ugye, máshova. Hát ez volt a közigazgatásban a sztori. Igazából nem volt egy nagy történet, de kurva jól éreztem magam. Olyan bebaszások voltak, én arra emlékszem csak. Többi, az le van szarva. Na, hát erre iszok Stroman sört, én mint ex-csinovnyik. Hát remélem, hogy soha többet nem leszek csinovnyik, bár most, mint leendő munkanélküli, nem biztos, hogy elég felelős kijelentés az, hogy nem leszek csinovnyik, bár ma a
központi közigazgatás nem úgy néz ki, mint ahol én szeretnék dolgozni. Egyébként erről van még egy sztorim, képzeljétek el, még szállítmányozásban dolgoztam, és nézegettem a munkákat, mert nem tetszett az akkori munkám, és hát volt egy lehetőség, ilyen flottakezelő, meg ilyesmi a valamelyik államigazgatási szervnél, teljesen mindegy, hogy melyiknél, és azt mondja nekem, elmentem interjúra, elhívtak, hát azt mondja, és akkor mit csinálnék, hogyha napi 10 órát kéne dolgoznom? Hát mondom, mi van? És azt mondja, hát mert hogy akkoriban a miniszterelnökségen, ugye Lázár volt a miniszterelnökséget vezető miniszter, hát akkoriban a miniszterelnökségen már bevezették, hogy napi 10 óra a munkaidő. Igen, mondom, az meg. Hát mondom, én meg nem szeretnék 10 órát dolgozni, ezt nem mondtam, csak így rácsodálkoztam, és akkor mondtam nekik, hogy nem tudom, mit mondtam nekik, de soha többet nem hívtak vissza, tehát valószínű valamilyen udvarias választ adtam, és olyan volt az arckifejezésem, hogy az a munka nem nekem való, pedig aztán nem vezették be az államigazgatásban a 10 órás munkanapot, de ezek szerint ettől rettegett a csinovnyik világ, hogy 10 órás munkanap lesz. Már úgy 10 órás, hogy 5x10. Tehát, hogy 50 órás munkahét. Egyébként meg a világban az a trend, hogy ezt csökkentsük, tehát nem az a lényeg, hogy ott legyél, hanem hogy elvégezd a feladatodat. De hát ez Magyarországon, itt vadkeleten ez nem olyan fontos dolog. Tök mindegy, hogy mit csinálsz, hát nem muszáj elvégezni a feladatodat, de legyél ott. Mert az életed az övék. És ez a hozzáállás nem csak az államigazgatásban van, nem csak az állami cégeknél. Ez ugye a hazai céges kultúrával gyakorlatilag, de egyébként a nyugati céges kultúrában ezt máshogy oldják meg. Tulajdonképpen ahonnan én most eltávozom, ott is ez a nyugati céges kultúrának látszó dolog van. Tulajdonképpen megoldják, hogy ne legyen életed, az övék legyen az életed. Szeretnéd, hogy övék legyen az életed? Vagy inkább jelentkezel Strómannak. Lesz felvétel Strómannak, én fogom meghirdetni, csak hát nem tudom, hogy mennyire lesz sikeres a pályázat. Minden esetre döntsd el, hogy mit szeretnél. Rabszolga szeretnél lenni, polgár, önálló ember, vagy Stróman. Akár mondjuk Stróman az megéri, de nem biztos, hogy tükörbe tud az ember nézni. Írd meg, itt van a komment szekció, itt ezt meg tudod írni, és ha ez a videó tetszett, akkor légy szíves, támogasd a csatornát, akár szuperköszönet formájában, akár a PayPal-on, vagy akár csatornatagnak is csatlakozhatsz, és akkor egyes videókat korábban megnézhetsz, legalább egy nappal korábban, de ígérem, hogy a következő hónapokban ez a előzetesség ez terjedni fog. Én minden esetre nagyon köszönöm a megtekintést, nagyon örülök, hogyha ez érdekel titeket annyira, hogy ennyi ideig néztétek, most nem tudom, hogy hány percig tartott ez a történet, ha jól látom, akkor 43 percig, úgyhogy nem leszek Stróman, de felvételt hirdetek Strómannak a jövő héten, jelentkezzetek. Sziasztok! Tschüss!